Elkerülhető lett volna Trianon? A történelemmel kapcsolatban az egyik legizgalmasabb, de egyesek szerint az egyik legfeleslegesebb kérdés is egyben a mi lett volna, ha? Ebben a videóban azzal fogok foglalkozni, hogy vajon kőbe volt-e vésve Magyarország sorsa a trianoni békeszerződéssel, vagy helyesebb politikával elkerülhető lett volna, hogy Magyarországot ennyire megalázzák. Az Antant azt mondta a magyaroknak, hogy szereljétek le a frontról hazaérkező sereget, és cserébe megígérjük, hogy az új határok fair módon, etnikai határok mentén lesznek. Magyarország így tett. Erre a szomszédjaink egyszerre ránk rontottak, és annyi területet raboltak el, amennyit akartak. Mind Románia, mind a csehszlovák sereg többször megszegte a demarkációs vonalakat. Erre a franciák csak annyit tudtak mondani nekik, hogy ha el tudjátok foglalni, tiétek. Érdekes kitekintés, hogy Németországban nem szerelték le a frontról hazatérő hadsereg maradványait keleten a tűzszünet után se. Így ezek a szabad csapatok, a Freikorps leverték 3-szor is a lengyel területszerzési kísérleteket a német többségű területeken. Így elérték, hogy népszavazáson döntsék el, hová tartozzanak azok a területek. Ugyanúgy, mint nálunk Sopron környékén a Rongyosgárda. A népszavazáson a lakosság 59,6%-a Németországra szavazott. A Freikorps fegyverei nélkül ma valószínűleg egész felső Szilézia Lengyelország része lenne. Továbbá leverték a kommunista puccsokat is, így náluk a helyi kunbélák nem tudták megragadni a hatalmat. Törökországnak Trianonja az 1920-as Szevraszi békeszerződés lett volna, ami szétdarabolta volna az Oszmán Birodalmat. Anatólia nagy részét elvesztette volna. Görögország, Örményország, kurd állam, nemzetközi zónák jöttek volna létre. Törökország azonban nem fogadta el, mert Mustafa Kemal Atatürk vezetésével nemzeti ellenállást szerveztek, függetlenségi háborút vívtak, legyőzték a görögöket, a franciákat, az olaszokat és az örményeket, majd katonai erővel kényszerítették ki az 1923-as lausani békeszerződést. Az Antant kénytelen volt tárgyalóasztalhoz ülni. Jött az 1923-as békeszerződés, ami lényegében elismerte a mai Törökország határait, kivéve Hatajt, ami 1939-ben csatolták. Ezért mondják, hogy Törökország az egyetlen ország, amelyik nem fogadta el a saját trianonját, vagyis fegyverrel visszavette, amit a győztes nagyhatalmak elvettek volna tőle. Ezzel szemben Magyarország aláírta és végrehajtotta a trianoni békét, nem volt ereje ellenállni. A Károlyi kormány néphadsereg koncepcióval parancsba adta a közös hadsereg magyar honosságú egységeinek leszerelését, a fegyverek leadását és a katonák hazabocsátását. Ez gyakorlatilag szétverte a magyar haderőt. 800-900 ezer fegyveres katona helyett néhány ezer főre csökkent. A leszerelés a belgrádi katonai konvenció alapján történt, amely csak egy kis néphadsereget engedett volna, de a gyakorlatban a fegyverletétel és a demobilizáció miatt szinte teljesen védtelenné vált az ország. A Kratochwil Károly ezredes által 1918. decemberében szervezett székely hadosztály, kb. 12-15 ezer fő, főleg erdélyi magyar tisztek és katonák, egyedüliként próbált szervezett ellenállást tanúsítani a román előrenyomulással szemben. 1919. január-április között a Károlyi kormány sem fegyvert, sem lőszert, sem élelmiszert, sem vasúti szállítást nem biztosított nekik. Sőt, többször felszólította Kratochwilt a harcok beszüntetésére és a visszavonulásra. Károlyi és a kormány pacifista álláspontja az volt: nem akarunk vért ontani, az Antant megvéd bennünket, nem szabad ellenállni. A székely hadosztály ezért teljesen magára maradva hónapokig tartó utóvéddel harcolt, majd 1919. áprilisában kénytelen volt visszavonulni a demarkációs vonal mögé, a későbbi Trianon vonalhoz. Vix alezredes átadta Károlyi Mihály kormányának az Antant új határozatát. Magyarország keleti semleges övezete Romániának és Csehszlovákiának adandó Szatmár-németi Nagyvárad-Arad vonal lesz az új határ. Ez gyakorlatilag az ország újabb egyharmadának elvesztését jelentette fegyveres harc nélkül. Károlyi rádöbbent, hogy az Antant átverte, nem támogatja a demokratikus Magyarországot. Március 21-én lemondott, és átadta a hatalmat a szociáldemokrata kommunista összefogásnak. A hatalom az utcán hever. A Tanácsköztársaság elkezdte felfegyverkezni magát. Vörös hadsereg gyors felállítása. Kikből állt? Budapesti munkások, vörösőrök, a legismertebb a 3000 fős Lenin fiúk. Leszerelt frontkatonák, tisztek, számos volt császári és királyi tiszt is belépett, Stromfeld Aurél, Jurier Ferenc, stb. A vörös hadsereg legyőzte a Cseh légiót és a francia támogatással harcoló csehszlovák csapatokat. A csehek tartalékaikat, sőt a lengyel határtörző ezredüket is bevetették, hogy megállítsák a magyar csapatokat. A vörös katonáknak mégis sikerült áttörniük a frontot, s elfoglalniuk Nagydát és környékét. Ezzel közvetlenül Kassa alá érkeztek.
Június 13-án bevették Kassát. Június 13-án megérkezett a Clemenceau jegyzék. Ultimátum, hogy azonnal vonuljanak ki a felvidékről, különben a román hadsereg teljes erővel támad a Tiszánál. Kun Béla és a vezetés úgy döntött, hogy engedelmeskedik. Remélték, hogy az Antant ezután békét köt velük. Június 24-től 30-áig kiürítették a felvidéket. Ez óriási presztízsveszteség volt, a hadseregben elterjedt. Elárulták a győzelmet. A Vörös Hadsereg utolsó próbálkozása az a román vonalak áttörése volt. Ez nem volt teljesen reménytelen, mert az arcvonal vékony volt. Több ponton is áttörték a frontot a románoknak, vissza kellett vonulni. Azonban a lendület kifulladt, a hátország összeomlott, vasutas sztrájkok, élelem és lőszer ellátmány problémák, tömeges dezertálások, agitáció a Tanácsköztársaság ellen. Így a Vörös Hadsereg kénytelen volt visszavonulni, és szétesett. Az első világháború után a trianoni békediktátum 1920. június 4-e Ausztriának ítélte Nyugat-Magyarország jelentős részét, azaz a mai Burgenland területét, akkor még németül Wehrburgenland vagy magyarul Lajtabánság előtti terület. Ezt a magyar lakosság és a magyar katonai politikai vezetés egy része nem fogadta el, különösen azért, mert Sopron és környéke ősi magyar város és vidéke volt. 1921 nyarán, amikor az osztrák csendőrség és katonaság megkezdte a terület átvételét, megszerveződött egy irreguláris magyar fegyveres ellenállás. Ezek az emberek kapták később a rongyosgárda nevet, mert sokan civil ruhában, gyakran elnyűtt, rongyos öltözetben harcoltak. Volt köztük leszerelt katona, egyetemi hallgató, vasutas, földműves, menekült nemesi családok tagja, vagyis vegyes társaság, de eltökélt hazafiak. A rongyosgárda gerilla módjára harcolt, rajtaütések, vasútrobbantások, osztrák csendőrőrsök megtámadása. Legnagyobb sikerük Ágfalva és Fraknóváralja, Fortenstein, környéki összecsapások voltak 1921. augusztus-szeptemberében, ahol súlyos veszteségeket okoztak az osztrákoknak, és lényegében megállították a teljes átadás-átvételt. A nagyhatalmak főleg Olaszország nyomására végül megegyezés született. Népszavazást tartanak Sopron és környékének 8 faluval együtt alkotott sávjában, hogy a lakosság döntse el, Magyarországhoz vagy Ausztriához akar-e tartozni. A népszavazást 1921. december 14-e és 16-a között tartották meg, szigorú antant szövetséges ellenőrzés mellett. Az eredmény magyar szempontból fényes lett. Sopronban és a kijelölt körzetben a lakosság körülbelül 65-72%-a településtől függően Magyarországra szavazott. Voltak ugyan szabálytalanságok és kölcsönös vádaskodások, de a nemzetközi megfigyelők is elfogadták az eredményt. Sopron ezért kapta a Civitas Fidelissima leghűségesebb város címet 1922-ben, amit ma is büszkén visel. A soproni népszavazáson a német anyanyelvű lakosság jelentős része, sok helyen a többsége is Magyarországra szavazott. Ez ma már meglepőnek tűnhet, de 1921-ben több nagyon erős oka volt annak, hogy a soproni és környékbeli németek inkább a magyar államot választották. A soproni németség nem azonos a mai burgenlandi vagy stájerországi osztrákokkal. Ők magyarországi németek voltak. Évszázadok óta lojálisak a magyar államhoz, sokan büszkén vallották magukat Ungarn Deutschnek, magyar németnek. A városi német polgárság nagy része magyar hazafinak is érezte magát. Elég csak a hűségzászlóra gondolni, amit német nyelven is feliratoztak. Példák a számokból, a hivatalos eredmények alapján. Sopron városában a német többségű választókerületekben is 70-80%-kal nyert Magyarország. Kópházán, németül Girm, a lakosság 93%-a német anyanyelvű volt, mégis 78%-a Magyarországra szavazott. Nagycenken, németül Grossinkendorf, a németek 85%-a magyar maradást választott. Ezek a történelmi események arra engednek következtetni, hogy nem, Trianon nem volt elkerülhetetlen. A csehek az orosz frontról hazaérkező egységeit azonnal elkezdték újra fegyverezni és szervezni. Magyarország, ha csak egy 150 000-es sereget meghagy, és ugyanígy tesz, a szomszédjaink nem tudták volna velünk azt a hullarablást véghez vinni, mint amit elkövettek, francia asszisztálással. Mert amit Magyarországgal tettek, az volt. Magyarország mindenképpen veszített volna területet, mert az fenntarthatatlanná vált, hogy 1920-ra az országnak csak 52%-a volt magyar. A történelmi Magyarország mindenféleképpen szétesett volna. Na de nem 72%-át vesztette volna el, így nem tudtak volna tőlünk 3 millió magyart elszakítani. Magyarország valószínűleg ma úgy néz neki többé-kevésbé, mint 1941-ben. Egy népszavazások által etnikai határok mentén létrehozott Magyarország. Egy magyar ország.